Köszöntöm nézőinket! Labdarúgó U15-ös válogatottunk Harkányban fogadta Horvátország hasonlókorú legjobbjait. A találkozón 2-0-ás félidő után 2-1-es magyar győzelem született. Mint minden évben, idén is az Árpád Fejedelem Gimnázium futóversenyével kezdődött meg az általános iskolások atlétikai bajnoksága. A mezei futóversenyen a Tási, a Gyárvárosi Általános Iskola, az Árpád Fejedelem Iskola és az Anikó úti Általános Iskola szerzett összetettben első helyet. A részletes beszámolóval egy későbbi műsorunk alkalmával jelentkezünk. Két baranyai kickboxos is aranyérmet szerzett az ifjúsági világbajnokságon Lisszabonban. A pécsi Sárközi Attila full kontaktban, a beremendi Balassa Tibor pedig light kontaktban bizonyult a legjobbnak. A baranyai sportolók ezen kívül egy ezüst és 5 bronzérmet hozhattak haza a rangos világversenyről. Pénteken 18 órakor rajtol a hagyományos trapnap a Szent István térről. A futók két távon, 3,5 valamint 10 kilométeren próbálkozhatnak. A rendezvény része az olimpiai 5 próba pontgyűjtő akciójának, amelyre egyébként még mindig érdemes jelentkezni. További információ a 0630 20 20 005-ös telefonszámon kérhető, de ezt látták a képernyőn is. Horváth Géza meghatározó egyénisége volt Pécsváros ökölvívó sportjának. Az ő emlékére rendeztek a PVSK ökölvívó csarnokában versenyt. Én az ott készült képekkel búcsúzom, viszontlátásra. A pécsi ökölvívó sport legendás alakjáról, Horváth Gézáról elnevezett emlékversenyre voltunk hivatalosak szeptember 18-án a PVSK csarnokban. A küzdelem sorozat a serdülő és kadett korosztályban nyújtott versenylehetőséget az ifjú tehetségeknek. Szeretnénk olyan eredményeket elérni, amit a Géza bácsi hosszú évtizedeken keresztül elért a megyébe, a PVSK-nál. Ehhez úgy érezzük ma már, hogy szakmailag is, még gazdaságilag megalapoztuk a egyesületet, és ma már csak az eredmények hiányoznak, amit most már lassan azért azt is el fogjuk érni, hiszen van egy Hart Péter válogatott versenyzőnk, ifjúságiban is, még kadettkorban is nagyon sok tehetséges fiataljaink vannak, akikre lehet számítani, és talán egy-két éven belül már ugyanolyan ökölvívó sportról beszélhetünk, mint Hajdanában Géza bácsi életében. Az emlékverseny adózás a Pécsett a PVSK-nál 28 évet töltött Horváth Géza emlékének. Vajon hogyan vélekedik özvegye a baranyai bunyó aranykoráról és atyáról? Ő nagyon jó ember volt, úgy a családjához, és gondolom a versenyzőkhöz is. Ő mindent elkövetett, úgy nekünk, mint a versenyzőknek. És hát a versenyzőkért mindent megtett. Most már így elmondhatjuk ennyi időtávlatából. Volt kedvence? Kedvenc tanítványa? Hát volt, ha volt is neki, de titkolta. Tehát hogy ki nem hozta soha, hogy ő ezt szereti legjobban, de biztos volt. Sajnos a pécsi ökölvívást ma legkevésbé sem lehet tömegsportnak nevezni. Hiányoznak a példaképek, akik húzzák, hozzák a gyerekeket. Azért nem kellett sokat keresgélnünk, hogy élő legendával találkozhassunk. 93-ban abba hagytam a ökölvívást, és azóta ez is közöm. Hány fiatallal foglalkozik? Most 15 tagú csoportom van, abból van egy nagyon-nagyon jó versenyzőm, ez a Ranyok Robert, aki megnyert a Diák Olimpiát, és Magyarországon veretlen. Most volt kint a ifjúsági EB-n, Bakuban, ott sajnos vereséget szenvedett. A verseny elsősorban tehetségfelmérő volt. Különösen a serdülő kategóriában volt nagy a bizonyítási vágy. A legtöbb döntőn a PVSK Szentlőrinc és a Vasas osztozott váltott eredményességgel. Kiemelendő a Zsálek testvérek és a 38 kg-os szupertehetség Bedák Pál teljesítménye. Úgy tudom, hogy másfél éve sportolsz, és ilyen jó eredményt sikerült már elérni. 14 meccs. Hogy áll a mérleg? 14 mérkőzésből 14 győzelem. Azt a mindenit. És itt most hányat vívtál? 2-t, ha jól tudom? Igen, 2-t. Milyen eredménye? Tegnap pontozásos győzelme, ma meg döntő fölén az első menetben. Szeretnél a serdülő kategória legtechnikásabb versenyzője. Ki az edző? Nagy László. És hogyan, mennyit dolgozol? Hogyan készülsz egy ilyen versenyre? Egy
egy héten ötször dolgozom, egy három héttel előbb elkezdek készülni meccsekre. Mi a célod? Profi szeretnél lenni, vagy amatőr? Elsőnek amatőrben mindent elérni, és utána profi. A háromnapos rendezvénysorozat végén a szakemberek reménykedéssel néznek a jövőbe. Talán ismét lesznek Alvis Gyulák, Hart Péterek, Kolyák Ferencek és Torma Attilák Pécsett. Sőt, akár Kokók is.